Az idővel való gazdálkodás stratégiája. A tanfolyam elején beszéltünk a lelki törvényekről és a kontroll törvényeiről. Azt mondtuk, hogy olyan mértékben vagyunk elégedettek önmagunkkal, amennyire irányítani tudjuk saját életünket. És olyan mértékben vagyunk elégedetlenek, amennyire elveszítjük az irányítást, vagy úgy érezzük, hogy külső körülmények irányítják az életünket. Nem hiszem, hogy találnánk olyan témát, ahol ennek nagyobb jelentősége volna, mint az idővel való gazdálkodás esetében. Charles Hobbs, a téma szakértője, kitűnően definiálta az idővel való gazdálkodást. Az idővel való gazdálkodás az események egymás utánjának irányítása. Életünkben a legtöbb stressz abból az érzésből adódik, hogy nem mi irányítjuk az események egymás utánját. Minden sikeres ember rettentő ügyesen tud gazdálkodni az idővel, míg a sikertelenek képtelenek erre. Pont. Egy nap mindannyiunk számára 24 órából áll. Önöknek is, nekem is 24 órából áll. Mégis minden végzős egyetemi évfolyam felső 20%-a, minden foglalkozási csoport felső 20%-a fölözi le a jutalmak 80%-át. Nem azért, mert tehetségesebbek, nem azért, mert hozzáértőbbek, nem azért, mert jobbak a képességeik, vagy a lehetőségeik, nagyobb az intelligenciájuk, vagy a műveltségük, nem erről van szó, hanem mert jobban felhasználják az idejüket. A tanfolyam során a siker elérésének kulcsairól beszéltünk, és számtalanszor elmondtuk, hogy a siker egyik legfontosabb kulcsa az önfegyelem. Az önfegyelem. És tudjuk, hogy egyikünknek sem elég az önfegyelme. De az önfegyelemnek van egy különleges alkalmazási területe, az önuralom. Ez sok mindent jelent, például, hogy arra összpontosítsunk, amire akarunk, és nem arra, amire nem akarunk. Nagyjából ugyanaz, mint az önkontroll. Önkontroll. Mondjuk az idővel kapcsolatban, azaz, hogy mi irányítsuk az események egymás utánját. Ha nem vagyunk urai az időnknek, akkor nincs meg bennünk a nagyság lehetősége. Ha nem vagyunk urai az időnknek, akkor nem valószínű, hogy valaha is megvalósítjuk azt, amire képesek lennénk az életben. Az előadás során megismertettem önökkel az idővel való gazdálkodás 7 kulcsát. Vannak 1- és 2-napos tanfolyamaim ebben a témakörben. Jegyzetek nélkül is órákig tudnék beszélni az időbeosztás fontosságáról. Áttanulmányoztam számtalan könyvet, meghallgattam minden magnószalagot, minden tanfolyamot kijártam. Most 7 kulcsot adok a kezükbe. Ha addig gyakorolják ezeket, míg automatikussá nem válnak, megduplázhatják hatékonyságukat, méghozzá a lehető legrövidebb idő alatt. Tehát ne várjunk tovább. Vágjunk bele, ne feledjék, fontos gazdálkodni az idővel. Mindannyiunknak ugyanannyi az ideje, csak az a kérdés, hogy mit kezdünk az időnkkel. És ebben rejlik, higgyék el nekem, életünk szemmája. Az idővel való gazdálkodás kiinduló pontja, amit már nem egyszer elismételtem, világos, határozott célok. Világos, határozott célok. Tudják, hány ember vesztegeti el az idejét, mert nincsenek világos, határozott céljaik? Nem tudják, mihez kezdjenek. Az összes időveszteség 80%-a vagy még több azért van, mert az emberek nem tudják, mit is kéne tenniük. Nem tudják, mit akarnak csinálni, vagy ha egy cégnél dolgoznak, nem tudják, mit vár el tőlük a cég. Hogyha elmegyek egy céghez, az az első dolgom, hogy elmondom. Pontosan meg kell határozniuk, hogy mit várnak el minden egyes alkalmazottól. És képzeljék, legtöbbször azt sem tudják, hogy kezdjenek hozzá. Világos, határozott célok. Ha egy cégnek dolgozunk, ha egy főnöknek dolgozunk, az legyen az első dolgunk, hogy megkérdezzük a főnökünket, pontosan mi az, amit elvárnak tőlünk. Melyek a legfontosabb dolgok, amelyeknek a teljesítését elvárják. Világos, határozott célok. Milyen teljesítményre törekszünk, milyen eredményekre, milyen eredményeket akarunk elérni. Amikor kitűzzük a célokat, kérdezzük meg magunktól, mi legyen a végeredmény. A céloknál is inkább a végeredmény. Mi az a végeredmény? Íme egy tökéletes példa. Valaki azt mondja, szeretnék sikeres lenni a munkámban. Mit jelent ez? Nos, ez azt jelenti, hogy a végeredmény, amire vágyik, egy értékes, izgalmas munka, amit jól megfizetnek. Néha olyan munkahelyen találjuk magunkat, amelyik se nem érdekes, se nem izgalmas. És nem értjük, miért nem elégít ki bennünket. Vagy valaki azt mondja, szeretném, hogy a kapcsolatom jól működjön. Mit jelent ez? Hogy a végeredmény, amire vágyom, az az, hogy boldog legyek a kapcsolatomban. És az nem számít, kivel vagyok boldog. Ha világos a végeredmény, hogy boldog akarok lenni egy kapcsolatban, ez egész más, mintha azt mondanám, hogy boldog akarok lenni ebben a kapcsolatban. Vagy azt mondja, gazdag akarok lenni. De hát mit jelent az, hogy gazdag? Hogyan képzeli el a gazdagságot? Mi lenne a végeredmény, ha gazdag lenne? Mennyi pénz kéne ahhoz, hogy ez megvalósuljon?
Akkor utána nézzünk, hogy ha volna ennyi meg ennyi pénzem, megtehetném ezt, megtehetném azt, megtehetném amazt. És néha rájövünk, hogy ugyanazt a végeredményt elérhetjük anélkül, hogy akkora vagyont kéne összegyűjtenünk. Néha meg rájövünk, hogy nem érhetjük el a végeredményt, amire vágyunk, ha az adott állásban maradunk. Tehát figyeljünk a végeredményre. Világos, határozott célok írásban. A második lépés, világos célok írásban. Beszéltünk már erről korábban. Világos, írott célok. És rendszerezzük a terveket egy úgynevezett tevékenységi listán, hogy tudjuk, mi az, amit tenni akarunk. Ezekre szükség van. Szánjunk időt a tervezésre. Azt mondják, hogy minden tervezésre szánt perc 5-15 percet takarít meg a végrehajtásnál, és tervezés nélkül belevágni a cselekvésbe, az kudarchoz vezet szinte minden egyes esetben. Tervek nélkül cselekedni szinte minden esetben kudarchoz vezet. Tehát világos, írott tervek és világos tevékenységi lista, mint ahogy már említettük az előző előadásokon. A harmadik lépés, készítsünk listát. Aki sikeresen gazdálkodik az idővel, az mind lista alapján dolgozik. A sikertelen emberek nem veszik a fáradtságot, hogy listát készítsenek. Készítsünk listát minden napra, készítsünk listát minden hétre, készítsünk listát minden hónapra. Legyünk krónikus listakészítők. Ha egy sereg dolgot kell elvégeznünk, vegyünk egy darab papírt és készítsünk listát. Gondolkozzunk papíron. Aki jól gazdálkodik az idővel, az papíron gondolkodik. Listát készítenek mindarról, amit el kell intézniük. Nem terhelik ezzel az agyukat. Szedjük rendbe a gondolatainkat. Ha el kell intéznünk valamit, írjunk le mindent, amit ehhez végig kell csinálnunk. Aztán állítsunk össze egy listát. Nevezzük a teendők listájának. Mellesleg a legjobb idő a lista elkészítésére az előző este. Ha előző este elkészítjük, a tudatalatti dolgozni kezd rajta, amiközben alszunk. És reggelre a tudatalatti átrendezi, feldolgozza, aztán visszaadja nekünk, még a problémáinkat is megoldja, mi alatt mi alszunk. A negyedik lépés, miután elkészült a listánk, és ez az idővel való gazdálkodás kulcsa, a fontossági sorrend. Soha nem jut időnk mindenre, ha mozgalmas az életünk. De mindig van idő a fontos dolgokra, ha el tudjuk dönteni, mik azok. Ilyenkor kell alkalmaznunk a 80-20-as szabályt. A 80-20-as szabály azt jelenti, hogy az általunk létrehozott értékek 80%-a cselekedeteink 20%-ából adódik. Ha 10 dolgot kell elvégeznünk, abból 2 többet ér, mint a többi összesen. A fontossági sorrend felállítása azt jelenti, hogy megkeressük, mi a kevés lényeges a sok lényegtelennel szemben. A kevés lényeges a sok lényegtelennel szemben. Azaz 1-2 dolog, amit ha elvégzünk, akkor igazán tettünk valamit. A legtöbb ember elpazarolja az idejét, nem mintha nem dolgozna keményen, vagy egyszerűen lógna, hanem sok lényegtelen dolgot csinál végig, amiből igazán értékes dolog nem származik. Az igazán sikeres emberek csak néhány dolgot csinálnak, de a lényeges dolgokat. Egyszerre mindig csak egyet is addig csinálják, amíg be nem fejezik, tehát a fontossági sorrend. Az idővel való gazdálkodás egyszerű rendszere az ABCDE rendszer. Az ABCDE rendszer nagyon egyszerű. Az A jelenti az első és legfontosabb feltétlenül elvégzendő feladatokat. A B a másodlagos feladatokat, amelyeket szintén nem árt elvégezni. A C a nem túl fontos feladatokat, amelyeket elvégeztünk, ha maradt időnk az A és B elvégzése után. D delegálni, kijelölni, E eliminálni, törölni. Aztán listát készítünk minden A célunkról, ami itt szerepelt. Aztán felírjuk az A1-et, amelyik a legfontosabb mindközött. Aztán jön az A2, amelyik a második legfontosabb, és a többi. És akkor nekilátunk a munkának, az A1-jel kezdjük. És addig nem térünk rá az A2-re vagy a B feladatokra, amíg az A1-jel nem végeztünk. Nagyon egyszerű. Az idővel való gazdálkodás kulcskérdése. Ez kincset érhet önöknek, nekem is kincset ért. Kérdezzük meg magunktól újra, és ismételjük, míg vissza nem cseng agyunkban. Mire tudom most a lehető legértékesebben felhasználni az időmet? Ahányszor csak egy újabb feladat elvégzésébe kezdenénk, ezt kérdezzük meg magunktól. Aztán szorítsuk rá magunkat arra, hogy csak azt tegyük, amire a legértékesebben használjuk az időnket. Jusson eszünkbe Benjamin Franklin szép mondása, ami így hangzik. Szeretik az életet? Akkor ne pazarolják az időt, hiszen ebből tevődik össze az életünk. Ha nem a legértékesebb módon használjuk ki az időnket, csak írjuk be az időszó helyébe azt, hogy élet. Mire tudom most a lehető legértékesebben felhasználni az életemet? És ha egy másodlagos jelentőségű munkán dolgozunk, akkor mondhatjuk azt is, hogy pazaroljuk az időt, és hogy pazaroljuk az életünket. Az ötödik lépés.
koncentráljuk az erőnket. Ismét egy találó kifejezés Charles Hobbes-tól. Az erőnk koncentrálása azt jelenti, hogy végezzük el az elsőrendű feladatokat először, a másodrendűeket egyáltalán nem. Az elsőrendűeket először, és csináljuk addig, amíg be nem fejeztük. Érdekes módon minden hatékony férfi és nő, akinek az életmódját tanulmányozták, először az elsőrendű feladatokat végzi el. Egyszerre csak egy dolgot csinálnak, és addig csinálják, amíg 100%-osan be nem fejezték. Nem foglalkoznak sok mindennel, csak is a leglényegesebb dolgokkal, de azokat jól csinálják, és mindig addig, amíg be nem fejezték. Az igazán hatékony élet egyik legfontosabb ismérve az, hogy egy feladatot végig tud vinni a befejezésig úgy, hogyha megbíztak vele, annak, aki megbízott bennünket, sose kelljen többet a feladatra gondolnia. Koncentráció és kizárólagosság. A kizárólagosság azt jelenti, hogy ha belekezdtünk, akkor ne hagyjuk abba. A legtöbb időpazarlás abból származik, hogy belekezdünk valamibe, aztán abba hagyjuk, belekezdünk, abba hagyjuk, belekezdünk, abba hagyjuk. Koncentráljunk rá kizárólagosan, 100%-osan, ne hagyjuk abba, amíg be nem fejeztük. Véleményem szerint a koncentrálási képesség a sikerhez szükséges egyik legfontosabb képesség, mert ott nem lehetséges siker, ahol nem koncentrálunk kizárólagosan a legfontosabb feladatunkra. Hatodik lépés. A hatodik, ne halogassunk semmit. Ne halogassunk semmit, a halogatás nem csak az időnket rabolja, az életünket is. És a halogatásra való hajlamunk legyőzéséhez ösztökéljük magunkat. A legjobb, ha azt mondjuk magunknak, csináld most... Clement Stone milliárdos vagyont hozott össze azzal, hogy először magában, aztán cége összes dolgozójával együtt 50-szer elmondta reggelenként. Csináld most, csináld most, csináld most, csináld most, csináld most. Ismételjük, véssük bele a tudatunkba. Mielőtt megtanultam ezt az egyszerű módszert, én is húztam, halogattam a dolgokat. Csak úgy, mint mindenki más. De minél többet ismételtem, csináld most, csináld most, csináld most, csináld most, csináld most, csináld most. Minél többször elmondjuk, annál inkább úgy látjuk, hogy végül automatikussá válik. És arra ösztönöz bennünket, hogy azonnal nekilássunk a feladatnak, amikor pedig arra volna hajlamunk, hogy elhalasszuk, halogassuk. A legfontosabb tulajdonság, amelyet így módon kialakíthatunk, az, amit úgy nevezünk sürgősség érzéke. Ez azt jelenti, hogy egyfolytában csináljuk és gyorsan befejezzük a feladatot. Mondtuk már korábban, hogy az idő a legértékesebb eszközünk. Az idő a legtörékenyebb és legértékesebb eszközünk teljesítményre épülő civilizációnkban. És azok az emberek, akiknek van érzékük a sürgősséghez, azok társadalmunk leginkább megbecsült tagjai. Fejlesszük ki magunkban a gyors tempót. A gyors tempó elengedhetetlen a sikerhez. A gyors tempó elengedhetetlen a sikerhez. Ez azt jelenti, hogy minél keményebben és gyorsabban dolgozunk, annál több az energiánk. Minél keményebben és gyorsabban dolgozunk, annál nagyobb a lendület, annál többet teljesítünk. És minél többet teljesítünk, annál több feladatot tudunk elvégezni. Annál több az energiánk és önbecsülésünk, mert minden feladat befejezése után feltöltődünk pozitív energiával. És ahányszor csak halogatunk egy feladatot, az kifáraszt bennünket és levertséget okoz. Tehát akárhányszor csak hajlamot érzünk a halogatásra, mondjuk magunknak, a sürgősség érzékére van szükségem, a sürgősség érzékére van szükségem, csináld most, csináld most, csináld most. Aztán dolgozz gyorsan, dolgozz gyorsan, dolgozz gyorsan. És azt fogjuk látni, hogy ha felgyorsítjuk a tempót, olyan gyorsan tudunk majd dolgozni, hogy többet végzünk 2 óra alatt, mint az átlagos ember egy egész nap alatt. Egy gazdasági folyóirat nemrégiben felmérést végzett Amerika néhány fontosabb nagyvállalatánál 104 vezető tisztségviselő között, és nagyon érdekes eredményre jutottak. Azt kérdezték tőlük, milyen tulajdonságokkal juthatna valaki a leggyorsabban előre a vállalatuknál. Azt mondták, a két legfontosabb, és ebben 84% egyetértett, a két legfontosabb tulajdonság, az első, érzékelni a fontossági sorrendet, a második, a sürgősség érzéke, hogy csináljuk és jussunk hamar a végére. Végül a hetedik, a siker hetedik kulcsa az egyensúly. Tartsuk az életünket egyensúlyban. Igyekezzünk minden nap időt szánni arra, hogy együtt legyünk azokkal, akik közel állnak hozzánk. Igyekezzünk minden nap átgondolni értékeinket. Mi az, amit igazán becsben tartunk? Miért csináljuk azt, amit csinálunk? Mi az, amiben hiszünk? És kik azok az emberek, akiket szeretünk? Kik azok, akikkel törődünk, és kik azok, akik törődnek velünk? Tartsuk az életünket egyensúlyban. Ne álljon csak munkából, ne álljon csak játékból, nehogy felboruljon az egyensúly. Tartsuk életünket egyensúlyban. Töltsünk sok időt azokkal, akiket szeretünk. Dolgozzunk mindig keményen, játszunk mindig keményen.
Gazdálkodjunk az időnkkel, tartsuk kézben a dolgok irányítását, és ha ezt megtesszük, akkor tényleg az lehet belőlünk, amit akarunk. A legtöbb ember a siker küszöbén adja fel. Kiszállnak az utolsó métereknél. Az utolsó percben adják fel a játékot, karnyújtásnyira a kívánt céltól. H. Ross Perot.